Sziasztok! Ebben a videóban meg fogunk kóstolni a Jaffa Böken, és valami fánkos véle. Itt most a Linda nincs itt, de itt van velem az anyucikám. Én már nagyon kíváncsi vagyok, és te kíváncsi vagy rá, anyukám? Igen. Kóstoljunk is el akkor. Látok. Most segítem, anyukám. Na. Valószínűleg 2 van benne. Aha, 2 van benne. Már tudjunk kapni, jó? Na, csing, egy kis fánk. Ez jó. Jó. Finom. Aha. Nekem 10/10. Nekem is. Aha, ez tényleg jó. Kóstoltak, mama, magam. Finom. Ez tényleg jó. Kóstoljátok meg. Na, finom. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!